Nagyon is könnyű néha elvetni a sulykot, amit pont, hogy annál nehezebb helyrehozni, ha mindezt kamerák össztüzében, akár élő adásban viszik végbe. Ma olyan eseteket hoztam el nektek, amikor a világsztár sportolók helyükre tették az illetlen, vagy akár egyenesen Bunkó Riportereket, és azonnal véget vetettek az interjúknak. Conor McGregortól kérdezett valaki a mikrofonban, azonban ez nem is kérdés, jóval inkább beszólás volt, amit a ketrecharcos nem is hagyott szó nélkül. You have won exactly one fight since Barack Obama was president. Shut your mouth, I'll go down and smash your nose. Conor, over a fighter smash your nose. Over the last 6 fights. You little rabbit thing. Someone smack him. Sends you to a place. It's one more fight I won than your little ass, you little fanny pad. Rövidesen a riportertől pedig el is vették inkább a mikrofont, és több kérdést nem tehetett fel. A CBS sportcsatorna egy időben Deion Sanders nevezte a világ legrosszabb edzőjének, amire válaszul a férfi szó szerint ignorálta is az eseményre érkező CBS riporterének kérdését. CBS Sports Colorado. CBS, Tyler, I'm not doing nothing with CBS. Next question. Joe Rigo, my Ain't got nothing to do with Vegas. you. This is above that. Ain't got nothing to do with you. I got love for you. I appreciate you, respect you. Ain't got nothing to do with you. They know what they did. Mondjuk mire is számítottak azután, hogy ilyen sértő módon hivatkoztak rá. Cristiano Ronaldoval készített egy újságíró még néhány éve interjút, ám mikor letelt a megbeszélt idő, ő akkor sem hagyta abba még a kérdezést. Többször is megkérte már a sportoló csapata, hogy zárja le az interjút, mivel fontos, hogy időben elinduljanak egy következő helyszínre, de mintha meg sem hallotta volna őket, folytatta a dolgot. One more. Your contract is up in 2018. Any thoughts? Mas eu não mando nada, eu estava a fazer perguntas. Queres que eu seja bruto com o homem? My friends. Thank you. Thank you very much. Végül aztán maga Ronaldo zárta le a beszélgetést. Floyd Mayweather keveredett összetűzésbe egy sportriporterrel, amikor is Brian Kenny egy igencsak sértő kifejezést használt rá. Former #1 pound-for-pound fighter in the world, Floyd Mayweather. Hey, how you doing? I'm not no former #1 pound-for-pound fighter. I'm just saying I'm the best fighter in the sport of boxing. No one has dethroned me, so how am I not pound-for-pound the best fighter in the world? You tell me. Because you're retired? But have I ever been beat? But what happens is you informed Ring Magazine you were once again, retiring as welterweight champion. I already forgot who I'm talking to. I'm talking to Brian Kenny, a guy who's never laced up gloves a day in his life, who don't know nothing about boxing. Well, it's good to have you back. Később mondjuk a feszültség a tetőpontra csak akkor hágott, amikor a boxoló Manny Pacquiaóval vívott meccsét idézte olyan formában, hogy Floyd sokat köszönhet a férfinek, amivel ő nem értett egyet. You've been pretty good for Manny Pacquiao fights lately, Floyd. They still haven't topped what I've done in 2 fights. Well, one was with Oscar De La Hoya, who was the cash king. I'm the cash cow, please. Not compared to Oscar De La Hoya. Have you drawn as much as Oscar De La Hoya in pay-per-view, Floyd? De La Hoya been on pay-per-view 1,000 times. It took me two times, 3.5 million homes. Me, Floyd Mayweather. No, with Oscar De La Hoya, though. Oscar De La Hoya didn't do nothing. Did he win? It was a split decision loss, as a matter of fact. Come on, man. But it was with him. Once again, like I said before, once again, we're talking to Brian Kenny, a man of many traits, a master of nothing. Érezhető tehát, hogy Brian nem igazán szívleli Floydot, de végül még azzal húzta csak fel igazán Mayweathert, hogy azt állította, simán elvernék többen is a ligában, akivel ő egyszerűen nem mer kiállni. Who do you want to fight next, Floyd? Like I said before, you're a man of many things, but you're a master of nothing. I seem to be occupying my job, though. As you often say, you're just a guy with a job. I have a job, though. So who would you fight next? And guess what? Your job don't pay like my job. Well, it depends. Your job don't pay like my job. That brings me to another point. Why are you coming back? I can make $200 million in 18 months. Because I want to. Because I want to come back and steal some more money. Is that okay with you? It's fine. Okay, I enjoy watching your fights. Okay. Who might be next? It doesn't matter. All right. How about Manny Pacquiao? If he want it, he can get it. Okay. Serena Williams az egyik legsikeresebb teniszlegenda, ráadásul egész karrierje alatt egyszer sem merült fel illegális doppingszer használata a részéről. Egy alkalommal egy riporter mégis ezt a vádat hozta fel ellene alaptalanul, de Serena helyére tette a riportert. Why I didn't get, excuse me, can you talk louder so everyone can hear you asking me about my drugs? I've never tested positive. I've always gotten a TV, so you should fact check that. In fact, no. If you're gonna beat me, you're gonna beat me. And I'm gonna congratulate you. But I'm never, ever gonna take an advantage and try to have an advantage over someone else, because that's not who I am.
and it'll never be who I am. Dana White, vagyis a UFC tulajdonosa szó szerint a szabad véleménynyilvánításról oktatott ki egy riportert egy sajtótájékoztatón. You obviously give a long leash to your fighters about, what they can say when they are up there with a UFC microphone. I don't give anybody a leash. Well, I'm saying you... A leash? I'm like... Free speech. I control what people say. Gonna tell people what to believe. Gonna tell people... I don't tell any other human being what to say, what to think, and there's no leashes. Dana érezhetően kicsit dübe is jött, mikor feltételezték róla, hogy cenzúrázza a szabad gondolkodást, majd a kanadai riporter rögtön inkább el is engedte a témát. I was asking that question. I'll move on though. Yeah, probably a good idea. That's ridiculous to say I give somebody a leash. Oké, itt nem pont egy riportert állított le egy sportoló, de mondhatni, hogy még rosszabb képet is festett a kérdezőről a szituáció így. LeBron James egy korábbi női kosárlabda játékosnak tette fel a kérdést, hogy hogyan lehetne elősegíteni a női liga fejlődését, amiről szó szerint azt a javaslatot tette, hogy a férfi NBA játékosoknak a fizetésük egy részét fel kellene ajánlaniuk a nők részére. Draymond Green ezt hallva azonnal állította az okfejtést. From a salary standpoint, it'd be great for the women to be able to make more money. It's a lot of work. It's a lot of hard work. I think I saw something that said like one player that makes maybe $12 million on the NBA team could cover the whole WNBA salary. So we could just take a donation around the NBA maybe. Maybe one night y'all don't go to the casinos. I have something on this though, because it pisses me off. It pisses me off because I don't think there's anyone in America that supports the WNBA more than NBA players. 100%. Egy húzós foci mérkőzés után próbált meg kérdéseket feltenni egy újságíró az egyik olasz focistának, aki láthatóan nem kicsit volt ideges, sőt hangot is adott véleményének, méghozzá egy nagyon személyeskedő stílusban. The people here in Rotterdam, they would have expected more like a killing mentality. Yes, you can. Which team you support? Sorry? Which team you support? You know? I support nothing. Nothing. I think you support Ajax. Anyway, really? Why do you think so? Anyway, I know how much they. No, why do you think so? You have the face that you are Ajax supporters. Anyway. Oh, really? You can tell that by my face? I think this is a big disappointment that you talk this way to me. I think so. You talk the same. A 2019-es Cincinnati Masters eseményén Nick Kyrgios egyáltalán nem volt elégedett teljesítményével, miután elbukta a mérkőzést, és hát frusztrációját jól láthatóan már a helyszínen elkezdte kiadni. Emiatt végül $13,000 büntetést szabtak ki az ausztrálra, de itt még nem álltak meg a dolgok. Wimbledonban egy másik nagy bukás után rögtön a mérkőzést követően egy riporter ismét kihozta sodrából a férfit, és ekkor pedig így reagált. Time for a grand slam. So you don't want it badly now? That's 2 questions in a row. Wait your turn. Közismert tény, hogy a tenisztárok elképzelhetetlenül magas összegeket vihetnek haza, de azért erről direktben megkérdezni például Djokovicot azért talán egy kicsit pofátlan volt. Bár meg kell hagyni, a férfi jól kezelte a kényes helyzetet. Did the dollars come into your mind at all? No. Before, after, during, or anything? Only euros. Only euros and dinners. Of course, people can see how much we are earning. What the media is not writing about is also the taxes and also all the other expenses, but that's fine. Manny Pacquiaóval boxolt még 2015-ben Floyd Mayweather, azonban miután a Fülöp-szigeteki boxolót leiskolázta Floyd, ő és csapata azzal állt elő, hogy valójában egy komoly válsérüléssel kellett ringbe szállnia, ami miatt közel sem 100%-osan tudott teljesíteni. Ezt Mayweathernek is elmondta egy sportújságíró, bár a boxoló alapjaiban már lezárta a kérdést. Do you feel that disappointment that the fans felt that maybe you didn't get the best Manny Pacquiao that night? We're not going to do that. We're not going to talk about that. You was one of the guys that believed in Pacquiao. I did. Okay. So now we don't want you to back out the block. And I told you before, that was easy work. Although there was a problem with his shoulder, whether it existed or not, I always said there was no... There was, wait. Floyd érezhetően minden türelmét elvesztette ekkor, sőt rövidesen az interjút is lezárta inkább annak sértő hangvétele miatt. Oh, come on. If you're telling me to justify, I'm telling you what I said on the air. That whether it existed or not. Ask you a question. Okay, go ahead. In a way, did he raise his arms high?
In the what? In a way, and was he putting his arms up? Yes, he was. After the fight, was he putting his arms up? Of course. That's why I said. When he went back to the corner, did they massage his arm? Anytime. Didn't see that. Okay then. So you really believe his arm was messed up? No, what did I say? I said whether it exists. Bár egyébként egy orvos utólag ki is állt az amerikai mellett, mivel szerinte sem lehetett túl nagy a sérülés, abból ítélve, amilyen mozgásokat látott a képernyőn Mannytől. It wasn't an issue the whole fight. You didn't see him holding his shoulder, you didn't see them rubbing him in the corner. He was able to hold his arm up, he was able to throw his punches. Kyle Irving posztolt a közösségi média oldalára egy megosztó témában még 2022-ben, ami miatt az NBA mint szervezet és a Nets mint csapata egyaránt kifejtette ellenérzéseit. Azonban a cérna csak akkor szakadt el, mikor a meccs után egy férfi is Kylie kijelentését firtatta volna. That work had anti-Semitic leanings in it. I only ask this because the tweet is still up there, so I We're in 2022. It's on Amazon, a public platform. Whether you want to go watch it or not is up to you. There's things being posted every day. I am no different than the next human being, so don't treat me any different. You guys come in here and make up this powerful influence I have. You cannot post that. Why not? Why not? Ezután egy másik riporter is körbe akarta járni a témát, de itt is Irving az álláspontját akarta védeni. To follow up on the promotion of the movie and the book. Can you please stop calling it a promotion? What am I promoting? Put it out on your platform. But I'm promoting it? Do you see me in front of putting it out there, people are going to say that you are promoting. put it out there just like you put things out there, right? Yeah, but Okay. Federernek egy kérdésben álcázott kijelentésben az egyik újságíró gyakorlatilag azt fogalmazta meg, hogy Djokovic sokkal nagyobb karriert fog befutni, mint ő maga. Hát, volt bőr a képén, azt meg kell hagyni, de Federer nem hagyta szó nélkül a dolgot. But you gotta be careful how you phrase the question. You don't want to be rude to the other players because you gotta face them. I don't have to face them. Yeah, I don't ask them stupid questions like that. I think there's a lot of good players on the tour, I'll tell you that. A sportokban mind a mai napig vitatott kérdés a nemekre vonatkozó eltérő díjazás, vagyis egyszerűbben mondva, hogy a férfi sportolók sokkal több pénzt visznek haza, mint női társaik. Éppen erről akart vitát indítani egy riporter, csak hogy Ronda Rousey azonnal beléfolytotta a szót saját eseményén. Pay dispute happening with our Australian women's soccer team at the moment. Is it frustrating for you as someone who's so prominent in your sport? And we heard you say on the Ellen show the other day you are the richest fighter in UFC, that sort of thing is still going on? I think that how much you get paid should have something to do with how much money you bring in. I'm the highest paid fighter not because Dana and Lorenzo wanted to do something nice for the ladies. They do it because I bring in the highest number. Steph Curry valódi neve igazából Wardell, bár látszik rajta, hogy igencsak meglepődött, mikor egy ismeretlen riporter ezen a privát nevén szólította. Wardell, why is Kelly so good at putback dunks? Freak athlete. Tiger Woods nem csak egy hatalmas golflegenda, de van életének egy olyan kevésbé ismert szakasza is, amikor az Egyesült Államok tengerészgyalogságának kötelékébe tartozott. Éppen erről akart kicsit többet megtudni egy újságíró, csak hogy a sportoló ezt azzal befejezetnek is tekintette, hogy a könyvére utalt forrásként. In regards to being a Navy SEAL, was that something you were considering? I've already talked about everything. In the book, yes, I've already commented on everything, Alex. I must have missed you answering that question. Well, I've already commented on the book. Is that in the book? Well, I don't know. Is it in the book? Okay, let's move on, Brian. Russell Westbrooknak tett fel egy Oklahoma riporter egy igencsak kényes kérdést, ami egyenesen oda vezetett, hogy ki is tiltották a kérdezőt minden jövőbeli eseményről. Ő ugyanis Steven Adamsre utalva fogalmazott meg kritikát, arra vonatkozóan, hogy a csapat nem működik túl jól újabban. Westbrook azonban megvédte a csapatát, és visszautasította a felvetést, miszerint bárkit lehetne okolni a rossz eredmények miatt. Steven, second time in 3 games, you guys really struggled when Russell went to the bench. You were out there for part of that. What goes on when he goes to the bench? Hold on, Steven. I don't want nobody to try to split us up. We all one team. Regardless if I go to the bench, if Steven's on the floor, if I'm off the floor, we in this together. Don't split us up. Don't try to split us up. Don't try to make us go against each other. I'm not trying to split you up, but twice in 3 games,
You guys have not played well at all when you've gone to the bench. That may be, Russell, but I've asked Steven a question. And it's a legitimate Next question. It's a legitimate question. Next question. Mondjuk az is hozzájárult a fekete listára kerüléshez, hogy szó szerint nem volt hajlandó átadni a mikrofont a következő riporternek, amíg meg nem kapta azt a választ, amit várt volna a sportolótól. No, I think we'll keep the microphone. I had a question for Steven, and it wasn't answered. And I don't understand if Steven wants to say he still hasn't said anything. If he wants to say I don't want to answer that, fine. But next question, please. Ezzel pedig a mai videó végére is értünk. Mindenképp nyomjatok egy lájkot, hogy élveztétek, illetve érdekesnek találtátok ezt a témát, és hogyha akár érdekelt titeket folytatás is. Ha pedig már itt tartunk, neked mi a véleményed erről a témáról? Sztárboxolóként vagy akár focistaként például kötelessége valakinek tűrni a tiszteletlenséget? Egyfelől ugye akár még rossz fényt is vethet valakire, egy sportolóra, hogyha mondjuk ennyire durván leállít egy interjút, mint ahogy a megtörtént pár esetben, de másfelől viszont ők is csak emberek, ők is eljuthatnak a tűrőképességük határáig, és hogyha valaki már tényleg úgy érzi, hogy tiszteletlenek vele, akkor miért is ne állhatnak ki magáért? Érdekes egy kérdés, két oldalról is lehet közelíteni, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ti mit szóltok. Szerintetek például Ronaldo jól teszi, amikor rászól egy riporterre, hogy most már tényleg mennie kell, mert meg volt beszélve egy idő, amit már bőven kimerítettek, vagy pont azért, mert emberek milliárdjai nézik napról napra a tévében, ezért neki többet is kéne tűrnie esetleg. Írjátok meg, mit gondoltak, beszélgessünk ma is egy jót. Én most minden esetre megköszönöm nektek a figyelmet, ne felejtsetek el csatlakozni a csapathoz, vagyis iratkozzatok fel rám, és nyomjátok be ezt a kis csengőt is, így látni fogjátok a következő izgalmas tartalmakat is majd, amik közül már nem sokára jövök is egy újabbal, lehet rögtön holnap, úgyhogy gyertek vissza akkor is, addig is még további szép estét, és sziasztok!